Magyarország az első világháborús vereségéért súlyos árat fizetett. Területének 70%-át, lakosságának 60%-át veszítette el. A Szekszárdi Szakképzési Centrum vendéglátó szakképző iskolájába járó diákok emlékműsorral készültek a trianoni békediktátum aláírásának 99. évfordulójára. A történelmi Magyarország feldarabolása olyan nemzeti traumát okozott, amit soha nem lehet kiheverni. Erről beszélt Ács Rezső Szekszárd polgármestere. Szerinte a magyarság erejét éppen az mutatja, hogy közel 100 évvel a békediktátum aláírása után is él és Európa szerte virágzik a magyar kultúra és identitás tudat. Épp a múlt hétvégén voltam, és ahogy a beszédemben is mondtam, Székelyföldön, és nagyszerű érzés az, hogy Szekszártól 700 kilométerre magyarul köszönnek az embernek, magyarul szólítják meg a boltban, vagy éppen a pápai szentmisén, és ez azt jelenti, hogy ezek a közösségek, amelyek a családokon nyugszanak, aztán abból építkeznek tovább a települések, a falvak, aztán a nemzet, ezek meg tudtak maradni. Szekszárd polgármestere arról is beszélt, abban, hogy a magyarság és Magyarország a trianoni veszteségek ellenére újra meg tudott erősödni, döntő szerepe volt a jövőbe vetett közös hitnek. A fiatalok, hogy itt voltak, reméljük, hogy átérezték ennek a súlyát, és az ő számukra is világossá vált, hogy nekik majd mi lesz a jövőben a dolguk ezzel kapcsolatban. Szekszárdon az összetartozás napi emlékműsor zárásaként a megjelentek mécseseket helyeztek el az országzászló előtt.